Ezzel a számmal szeretne kedveskedni az Istya Angliába a drága feleségének, a Bettinek a 40. születésnapjára. Nagyon sok szeretettel, és a 3 gyerekük is, a Vivi, a Szinti és a Pityuka is szeretnének boldog születésnapot kívánni, és ezzel a dallal szeretnék kifejezni, hogy mennyire szeretik őt. Legyetek szerencsések! Meghallgattad kérésem, nekem adtad 2 szeretet. A Jóisten éltessen, erőben, egészségben tégedet, Betűsikám Abdul. A Jóisten éltessen, erőben, egészségben tégedet, Betűsikám Abdul. Van nekünk 3 gyermekünk, velük boldog az életünk, Betty olyan jó, hogy vagy nekünk. Veled élem az életem, jobban rosszban megígérem te neked, Betűsikám Abdul. Veled élem az életem, jobban rosszban megígérem te neked, Betűsikám Abdul. Lolaj, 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 laj, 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 lolaj, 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 laj, lolaj, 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 laj, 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 lolaj, lolaj. Szeretünk mi tégedet, küldjük Betty ezt a dalt neked, legyen boldog hosszú az életed. A Jóisten éltessen, erőben, egészségben tégedet, Betűsikám Abdul. A Jóisten éltessen, erőben, egészségben tégedet, Betűsikám Abdul. Veled élem az életem, jobban rosszban megígérem te neked, Betűsikám Abdul.